Sziasztok, üdvözlök mindenkit a Kriptó hosszú óva YouTube csatornáján. A Twittert és egy leendőbeli airdropot, vagy egy lehetséges airdropot is fogunk elemezni. De első körben, ami talán az egyik legfontosabb, az az, hogy a Twitternek az a fajta felépítése, amikor nulláról kezdjük az építkezést, megpróbálunk mi is pénzt keresni azzal, hogy a Web3-as térben több időt töltünk, miért is lehetne az profitábilis. Nyilván erről ez csak az én véleményem, az én gondolataim, semmiképpen sem befektetési tanács, inkább csak egy ilyen gondolatébresztő beszélgetés. Úgyhogy ennek fényében a kötelező kör, a videóban elhangzottak semmiképpen sem befektetési tanácsok, pusztán edukációs cél, kizárólag a saját gondolataimat tükrözik, és a piacról alkotott véleményemet mutatja be, jelenlegi trendek alapján. Mindig végezd el a saját kutatásod és elemzésed. Ennek a videónak talán ez egyetlen egy célja, picit edukálja az embereket, és a gondolatiságot elkezdje erősíteni, aztán majd a végén mindenki eldönti, hogy ez mennyire volt valós. Ha kötelező kört lefutottuk, akkor bele is vághatunk. A Twitter ugye jelenleg a Web3-as térnek az origója és a meccéspontja, nyilván ezen kívül a GitHub is nagyon fontos szerepet tölt be, a feladatmegoldó oldalak. Ugye ez most leginkább azokhoz szól, akik a kriptóban járatosak, vagy esetleg airdropokat kezelnek, de alapvetően ezzel a fajta stratégiával, amit bemutatok, nagyjából bárki számára elérhetővé válik az, hogy a nulláról viszonylag rövid időn belül akár influencerré, vagy olyan felhasználóval váljon, aki profitálhat abból, hogy tartalmat oszt meg Twitteren. Ugye nyilván az elsődleges kritérium az, hogy releváns tartalmat gyártsunk, legyen ez egy projektelemzés, legyen az egy világpiaci elemzés, legyen bármi más, ami azt a célt szolgálja, hogy a Twitterből profitáljunk, de nyilván ahhoz felhasználói bázist és követő bázist kell építeni. Ehhez mutatom be most a stratégiát. Azt gondolom, hogy kár is szaporítani a szót. Vágjunk bele. Két opció van. Azaz, hogy több opció van, de az én meglátásom alapján kettőre szűkítettem. Most az egyik az, hogy vásárol valaki követőbázist, és hát nyilván akkor az annak megfelelően aktív, inaktív, de nyilván a számok tükrében hamar el fogják veszteni az érdeklődők, vagy azok, akik fizetnének azért, hogy nálad reklámozzanak az érdeklődésüket, ugyanis az esetek döntő többségében azoknál, akiknél a fizetett felhasználók vannak, rendelkezik 30-40-50 ezer, akár 100 000 felhasználóval, viszont a posztoknál 1-2 darab interakció van, ami nyilván egyik nagyobb projektnek se vonzó. Szeretik az aktív felhasználói bázist, és az azokkal kapcsolatos interakciót, úgyhogy ennek megfelelően mi is egy ilyet próbálunk meg felépíteni, lehető legrövidebb idő alatt, és akkor mutatom a technológiáját. Az, ami számomra bevált, és nyilván ez mindenki más számára lehet kiegészítve, módosítva, új dolgokkal kiegészítve egyéb ötletek alapján, az a ChatGPT-vel való közös együttműködés és közös munka, de még mielőtt belevágnánk ennek a stratégiának az előkészítésébe, vagy az elkészítésébe, egy fontos tudnivaló. Ugye abban az esetben, hogyha szeretnénk egy valóban hasznos oldalt és egy olyan profitábilis Twitter accountot felépíteni, amiből hosszú távon szeretnénk profitálni, a létező legfontosabb dolog az a biztonság. Egy 2 FA-t mindenképpen állítsunk be, ugye ami abban segít, hogy megvédjük az accountunkat, hogy esetlegesen ne törjék fel. Annak érdekében azon a stratégián alapuló dolgon, amit most bemutatok, megvan az esélye arra, hogy bannolnak, vagy kitiltanak. Ezért fontos dolog a következetesség, és ne egyszerre akarjuk megcsinálni az egész, az összes dolgot, amit most megmutatok, azt tagoljuk ezt napi, heti rendszerességre, és úgy használjuk, hogy
ne arra törekedjünk, hogy egy nap alatt csináljuk meg mindent. Tehát legyen ez 2 naponta, 3 naponta, vagy naponta 3-szor 10 perc, 15 perc, stb. Lényeg az, hogy ne úgy viselkedjünk, mint egy bot, és ne tiltsanak ki minket ebből a térből. Főleg ne akkor, amikor már ugye mondjuk eltelik egy hónap vagy 2, és rendelkezünk 1000, 2000 vagy akár több ezer követővel, főleg akkor, hogyha ők aktívak is. Ezért ami egy hasznos dolog lehet, hogyha mondjuk egy alkalommal mondjuk legalább egy havi előfizetést megvásárlunk, vagy akár egy egész évest. Ugye ez a tartalomgyártásnál is lehetőséget ad arra, hogy egy-egy posztnál ne kelljen mindig a szálat különböző blokkokra bontani, hanem sokkal hosszabb tartalmat is kirakhatunk egyben. Nyilván ezt preferálják ugye a projektek is és a felhasználók is, sokkal nagyobb bizalmat ad mindenki felé, ugye akkor kapsz egy kék pipát, úgyhogy az egy klassz dolog, de nyilván megvan az az opció is, hogy valaki először felépít szépen fokozatosan egy felhasználói bázist, és akkor azt követően utána lehet már rájuk úgy támaszkodni, hogy amikor megvan az előfizetés, vagy megszerzi az ember, akkor onnantól kezdve kvázi már ketyeg a pénz, és jöhet belőle instant bevétel, ugyanis az előfizetéssel ugye az is párosul, hogy jutalomra vagy havi fizetésre jogosult az ember. Oké. Abban most annyira részletesen nem mennék bele, hogy most mik a Twitternek a beállításai. Ezt meg lehet keresni, rengeteg platformon van ehhez segítség, de nyilván, hogyha valaki a videó alá kommentbe kérdez valamit, akkor megpróbálok lehetőség szerint mi hamarabb válaszolni. De nézzük akkor a példát. Jó? Én szerintem az egyik legjobb megoldás, és talán az egyik legegyszerűbb is, összetett, de ha egyszerre csináljuk, vagy egyben megmutatom, akkor lehet, hogy egy picit átláthatóbb lesz. Az első lépés az, hogy ChatGPT-hez megfogalmazunk egy olyan kérést, amiben a felhasználókat arra fogjuk buzdítani, az adott posztok bejegyzéseinél, hogy mi mindenkit bekövetünk, aki bennünket ugyanígy visszakövet. Ne gondoljuk, hogy ez alantas dolog, vagy valamilyen ilyen kicsinyes dolognak tűnik az egész. Nem. Ez egy tökéletesen jól működő rendszer ahhoz, hogy hamarabb előre léphessünk. A ChatGPT azért is egy nagyon szuper dolog, mert lehet, hogy sokaknak csak az egy akadály, vagy pusztán az az akadály, hogy azt gondolják, hogy az angol tudásuk nem megfelelő ahhoz, hogy elindítsák a Twitter karrierjüket. A ChatGPT ebbe tökéletes segítség, bármit, amit kérsz tőle, releváns tartalommal legyárt neked, és minden adott ahhoz, hogy elinduljon maga a rendszer. Tehát az első kérés, amit kérni fogunk tőle, az az, hogy kérlek, készíts nekem 3 vagy 4 különböző mondatot annak érdekében, hogy Twitteren egy poszt alatt felhívjam a felhasználók figyelmét, hogy kövessenek be, cserébe én is követni fogom őket. Azért kérek 3 különböző mondatot, hogy az ingyenes fiókom ne kerüljön tiltásra, és változatos legyen a tartalom. Mindezt természetesen angolul. Oké? Megadtuk neki a kérést. Négy végtelenül egyszerű mondat. Ugye, hogyha az angol nyelvvel
nem vagyunk a legjobbak, akkor teszünk rá egy fordítást, kövess engem, én is visszakövetlek, fejlődjünk együtt, kövess engem, és én is visszahozni fogom a szeretetet, támogassuk egymást, kövess engem, és én is visszakövetlek, kölcsönösen nyomd meg a követés gombot, és veled vagyok. Tökéletes. Megfogjuk, angol nyelvre visszaállítjuk, kimásoljuk, és jöhet a következő lépés. A következő gondolat egy picit megint hosszabbra kell, hogy nyúljon. Ahhoz, hogy gyorsabban tegyünk követőkre szert, célszerű felkapott trendeknél aktívnak lenni. Jelenleg a SUI-nál az egyik legfelkapottabb projekt, ez a GiveRep, fonetikusan, ez a Kaito-nak az új konkurens projektje. Ugye a SUI ökoszisztémája most kezd egyre felkapottabb lenni, nagyon jól építik a hype-ot, a jó dropokkal szolgálták ki idén a felhasználókat, ami talán annak érdekében, hogy pozitívan ítéljék meg a projektet, az egyik legjobb lépés volt, és feltételezés, hogy ezt még követni fogja jó pár. Elképzelhető. És nem csak elképzelhető, hanem valós is, hogy ott valóban jó fejlesztések zajlanak, de ahhoz, hogy a piacon pozitív visszajelzést kapjanak, nagyon fontos az, hogy a közösséget is jutalmazzák. Ez szinte minden projektnél fontos lenne, de sajnos sok esetben inkább magukat tartják szem előtt, ami véleményem szerint egy hatalmas hiba, mert a szektor megítélését is nagyban befolyásolja, főleg azért, mert a korai szakaszban, amikor még kevesebben használják a kriptót aktívan vagy napi szinten, akkor azért fontos a közösség véleménye, főleg azért, mert ők azok, akik a likviditást adják ezek a projektekhez, úgyhogy érdemesebb volna velük jól bánni, de sajnos elfelett sokszor szemet hunynak. Minden esetre térjünk vissza az eredeti témához. Fejünk a jobb felső sarokba, az előbb, vagy korábban említett projektnek a nevére rákeresünk, és rá fogunk nyomni arra a gombra, hogy a legutolsó bejegyzéseket mutassa. Oké. Itt láthatjuk, hogy a legutolsó hozzászólás 3 másodperce volt, és az összes többit ugye sorrendbe tette. Ezek nagyjából, ugye itt van 6 másodperc, ezek egy ilyen 10-20 másodpercen belül történtek. És már frissített is. Látjuk, hogy például itt van Demi, őt 1469-en követik. Ez volt az ő utolsó hozzászólása, rákattintunk, és már látjuk is, hogy Prince volt az, aki az alap posztot létrehozta, 11 perccel ezelőtt. Prince-nek van 665 követője. Az első lépésben Deminek a hozzászólásához fogjuk bemásolni azt, amit írtunk, és mivel a Kaitohoz hasonló a GiveRep, ezért annak érdekében, hogy megfeleljünk az airdrop kritériumainak, megjelöljük a projektet, kukac, majd ezután a név, kékkel meg van jelölve, ugye ebben az esetben ezért fog járni majd később drop, minél több releváns tartalmat és minél több hozzászólás generálsz erről a projektről. Vannak még egyéb kritériumok, 100 követővel kell rendelkezni, stb. De ugye a mi feladatunk most azt, például, hogy elérjük ezt a 100 követőt, ezért aktíva fogunk lenni. Nincs más választásunk, egyébként is hosszú távon gondolkozunk, úgyhogy lássunk is hozzá. De mi hozzászólásához betesszük a mi hozzászólásunkat, bemásoltuk. Oké. Megtörtént a hozzászólás, adunk egy visszajelzést, lájkoljuk az ő hozzászólását, és annak érdekében, hogy Prince-et is aktivitásra ösztökéljük, nála is csinálunk egy hozzászólást, és már nem is kell sok mindenre várni, újból jövünk vissza, és megnézzük, hogy mik a frissített hozzászólások, és a legutóbbiak. Ugye már frissült, 162 követővel rendelkezik, ugye ő nem rendelkezik előfizetéssel, nincs mellette a kék pipa,
célszerű azokat keresni, akik hasonlóan vagy kevés követővel rendelkeznek. A kevés ugye az ilyen 100-200 darab, a közepesen erős azok az ilyen 500 és 1500 között vannak. Akik kevéssel rendelkeznek, nyilván ők legalább annyira szeretnének felépíteni követői bázist. Oké, ez a 100-300-as, látjátok itt a kék pipa, egy validált felhasználó, pár másodperce volt a hozzászólás. Azt a pillanatot kell elkapni, még a korai fázisba, amikor ő is azt szeretné, amit mi, hogy pontokat csináljon a projektnél, ezért aktív lesz ő is. Úgyhogy igazából mi nem csinálunk mást, csak közösen segítjük azt, hogy haladjon a mi accountunk előrelépése is. Jó, akkor ezt most megkívásolom, hogy ne kelljen többször. Oké, ugye most láttátok, hogy már 4 alkalommal másoltuk be ugyanazt, amit eddig. Jött 2 értesítés, hopp, Demi bekövetett, és már adott is egy visszajelzést a posztunkra. Oké, menjünk tovább, nagyon frankó dolog, ez akkor lesz majd érdekesebb, amikor már 100-an követnek. Oké, nézzük őt. Validált 1290, vagy 1090. Adunk egy visszajelzést, bemásoljuk a stabil szövegünket, és annak érdekében, hogy egy picit módosuljon a hozzászólás, rakunk oda 2 smiley-t, dobtunk rá egy lájkot, 9 órája volt. Ugye ilyenkor azért mondtam azt, hogy az alaphozzászólás korábban volt, mert látjátok, hogy itt már 189 hozzászólás volt. Az azt jelenti, hogy ha ide most bemásolom az eredeti hozzászólásomat, amivel mindenhol dolgozok, akkor nagyon hátra fogja sorolni, ami azt jelenti, bocsánat, nem hátra, hanem alul lehet majd megtalálni, ami egyben azt is jelenti, hogy már nem fogják túl sokan látni. Ezért célszerű egy olyat kiválasztani, ahol az alapposzt is viszonylag rövid időn belül került posztolásra, és a hozzászólás is egészen gyors volt. Na nézzük ezt. 1 perce, hibátlan. Tehát ez gyakorlatilag az egyik legjobb, mert ha nagyobb követőbázissal rendelkezik az alap poszt létrehozója, akkor még csak most kezdenek majd a többiek jönni, ami azt jelenti egyben, hogy mindenki látni fogja a mi hozzászólásunkat is, úgyhogy itt egy kicsit aktívabbnak kell lenni. Felmegyünk az alapposztra, látjátok, hogy megjelölt az összes projektet, amitől szeretném, hogy pontot kapni, és esetleg dropot. Ezt is belájkoljuk, teszünk ide is egy smiley-t, egy ilyet, és most urak leszünk, és kiegészítjük egy másikkal is. Legyen ez fantasztikus. Kész. Újabb 2 értesítés, valószínűleg 2 új követő. Oké. Nagyon fontos dolog, hogy annak érdekében, hogy aktívak legyenek a követőink, honorálni kell az ő lelkesedésüket. Látjátok? 1, 2, 3. Alig csináljuk pár perce. Visszakövetjük. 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 És a második lépésben jön az, amit korábban említettem, honoráljuk az ő aktivitásukat. Az első pár posztjukra dobunk egy lájkot. Alapvetően az itt lévő felhasználók nem is feltételeznék, vagyis hát inkább azt mondom, hogy kevesen feltételezik azt, hogy valaki valóban korrekt lesz velük. Úgyhogy mi kilépünk ebből a státuszból, és szépen az első pár posztjukat kedveljük, ami egyébként alapvetően az algoritmusnak is jót tesz. Itt a pipát nem tesszük be, nem feltétlenül szeretnénk mindig az ő posztjaikat elsőként látni, viszont már bekövettük őket, és jó munkát végeztünk. Oké. Mehetünk vissza. Gyorsan megcsináljuk még egy pár alkalommal, és akkor mondjuk egy 10-et kitűzünk célként, mint követőt. 156. Nézzük az alaphozzászólás mikor volt. Hát az nem most. De ha már itt vagyunk, akkor ne legyünk tétlenek. Oké. Berakunk egy ilyet, és most kiegészítjük
másik smiley-val, dobunk neki egy lájkot, fantasztikus, belájkoljuk, újabb értesítés, follow, bekövetjük, done, legkorrektebb az ilyen, még oda is írja. Látjátok, és megjelöli azt a projektet, amit egyébként mi is szeretnénk grindelni, így kezdődik az előrelépés, és az aktív felhasználóknak az építése. Jön a mi posztunkhoz, és majd ő is szépen megcsinálja ugyanazt a feladatot, amit egyébként mi is megcsináltunk. Oké. A következő lépésben, ugye ezek az emberek feljönnek a mi oldalunkra, a mi Twitter oldalunkra, úgyhogy pontosan itt van az ideje, hogy létrehozzuk az első posztunkat. Nyilván ugye itt a releváns tartalomgyártás mellett fontos az is, hogy egyébként az első lépésekben, hogy grindeljünk olyan projekteket, amiből lehetséges bevétel jön. Úgyhogy ez már ugye a második opció, ahonnan jutalom származhat. Ugye az alap felépített bázis és a Twitter fizetésén kívül. A posztgyártásnál mutatok egy példát. Ugye itt van maga az anyaprojekt, amivel most foglalkozunk. Mondjuk így. Itt a borítóképe, kép másolása, fogod, feljössz, mondjuk így, hogy home, oké, bemásoltuk, és akár az is lehet, hogy az alap szövegünket, mondjuk ezt, kimásoljuk, ide szépen beillesztjük, és amikor feljön valaki az oldalunkra, akkor instant ezzel fog találkozni, tehát tovább ösztökéljük őket arra, hogy valamilyen interakciót vagy visszajelzést adjanak a mi posztunkra, ami ismét egy olyan dolog, ami az algoritmusnak is nagyon jót tesz. Oké. Nyilván mivel a SUI-ról van szó, ezért a SUI Foundation-t is, vagy SUI Network-öt is megjelöljük. Poszt. Tökéletes, és amikor valaki bekövet minket és feljön az oldalunkra, már megvan az első lehetősége, hogy lájkoljon, hozzászóljon, el kell érnünk a 100 felhasználót, szóval nincs más hátra, mint ezeket az alapvető dolgokat megcsinálni. Ez így fog sikerülni. Jó. Videót, hogyha visszapörgetitek, vagy megnézitek, akkor tudjátok, meg tudjuk még egyszer, ismételjük meg még legalább mondjuk egy alkalommal. Oké, látjátok, hogy befrissítette, 3 másodperce volt, 1,2 millió követője van. Hát az ekkora követőtáborra rendelkezők ritkán van olyan, hogy válaszolnak, vagy legalább olyan kedves gesztust adnak, mint amilyenek mi vagyunk. Keresünk egy kisebbet, az 5000-es egyébként az már szokott aktív lenni, és akár ugye könnyen lehet az is, hogy ha már ügyesek vagyunk és gyorsak, akkor többen fogják látni, vagy hát az ő követőtábora is láthatja a hozzászólást. Ez 4 perc volt, hibátlan. 500 követővel. Rákattintunk az alapposztra. Ide szépen feljövünk, bemásoljuk. Oké, és annak érdekében, ugye, hogy ne blokkolják az oldalunkat, de nem kell túlzásba vinni, de egy picit kiegészítjük, hogy változzon a tartalom, és dobunk rá egy lájkot. Oké, a fiúknál aktívkodunk egy kicsit. Jó. Na, ezt a fajta felépítést, vagy ezt a fajta nevezzük grindelést nem szabad túlzásba vinni, mert a cél nem az, hogy blokkolják a fiókunkat, hanem az, hogy minél nagyobb mennyiségű felhasználói, hogy követőbázist építsünk, úgyhogy módjával, de nem kell megvárni semmit, amikor kész van egy copy, ugye bemásoltuk a hozzászólást, adtunk egy-két lájkot, már jövünk is ide fel, rákeresünk a tartalomra, utolsó hozzászólás, megnézzük, hogy megvárjuk, hogy befrissítsen. Gabi, kattintunk, egy like, másolás, ezt megint nem másoltam ki. Oké. Dobunk ide egy smiley-t, hozzászólás, oké, ne kelljen sokat. Ups. Oké.
Ez 8 órája volt. Ide is bemásoljuk. Dobunk 2 ilyet, és mehet. Jó, és ezt folyamatosan megcsináljuk azoknál a kisebb accountoknál, amikről beszéltem. Mondjuk naponta 3-szor, 4-szer, 5-ször. Meg lehet csinálni olyan projekteknél is, amik mondjuk most nem Web3-as térhez tartoznak, hanem valami teljesen máshoz. Az a lényeg, hogy a kisebb accountokat helyezzük előtérbe, és lehetőség szerint a frissebb hozzászólásoknál legyünk aktívak, ugyanis ezek az emberek is ugyanúgy azt várják, hogy velük valaki vagy kommunikáljon, vagy visszajelzést adjon ugye a hozzászólásukra, ugyanis ők is abból fognak majd profitálni, úgyhogy nincs más feladatunk, csak triggerelni őket, és motiválni arra, hogy nálunk legyenek legalább annyira aktívak, mint az alap hozzászólásnál. Jó, úgyhogy ez az egyik verziója. Igen, tehát hogy nyilván egy kezdő profilnak, aki most indult, annak aktívnak kell lenni. Mert el kell érnünk azt az alapkövetői bázist, hogy azok az emberek, akik látják a mi posztjainkat, azt mondják, hogy oké, ez nem egy bot, ennél az accountnál érdemes aktívnak lenni, mert profitálhatok belőle, el kell érni, aktívnak kell lenni, és kitartónak. Jó, egyébként is hosszú távra tervezünk, szóval először 10, aztán 50, aztán 100, aztán 500, aztán pedig 1000 felhasználói bázisunk lesz. És akkor itt jönnek a következő lépések. Ide nem tudok most betenni semmilyen egyéb, nem tudom, mozgóképet, bármit, inkább a dologra próbálja meg koncentrálni, amit megfogalmazok. Amikor feljön egy airdrop vadász, egy Web3-as újonc, vagy bárki Twitterre, érdemes tisztában lenni azzal, hogy azok, akik folyamatos tartalomgyártással foglalkoznak, legyen az 500, 1000, 5000, 10.000 vagy 100.000 követővel rendelkező influencer, az esetek döntő többségében fizetett hirdetést tesz ki. A fizetett hirdetés lehet havi $100, lehet havi $2000, lehet posztonként $10,000, de lehet posztonként 10, 20, 30 és $50,000 is. Nyilván ezeknek a döntő többségében attól függ ugye a fizetés, hogy mennyi követővel rendelkezel, és azok mennyire aktívak. Nyilván a dealt az lehet egyedi is, lehet általános is, ezt már majd mindenki kialkudja akkor, amikor odaér ahhoz, hogy megfelelő bázissal rendelkezik, de olyan összegeket lehet keresni, amit nem sajnál az ember. És ez egy nagyon fontos dolog, mert ha összességében nézzük, akkor kvázi a befektetés nélkül érhet el egész jó bevételi forrást. Ugye itt azért, nem egészen igaz az, hogy befektetés nélkül, mert az időddel és az energiáddal fizetsz, ezért célszerű alaposnak lenni, és az accountodat óvni és figyelni, hogy ne tiltsák le, ne törjék fel, etc., mert hosszú távra tervezel vele. Jó, ha van kérdés egyébként a Twitterrel kapcsolatban, akkor nyugodtan tegyétek fel. A véleményvezéreknek a nagyjából 90%-át azért ismerem, a hosszú évekre visszamenőleg, úgyhogy a kommunikációs stratégiájukat kicsiknek, nagyoknak szinte mindenkit ismerem. A tartalomgyártással kapcsolatban nyugodtan kérdezzetek, azért elég sok mindenben tudok segíteni. Nyilván azért itt a többségében ez az én véleményemet tükrözi a tapasztalataim alapján. Fontos tudni, hogy ezért ebben a szektorban a trendek viszonylag gyorsan változnak, de az alapstratégia azért az maradhat. Nyilván mindig alkalmazkodni kell, vagy éppen finoman csiszolni rajta. Jó, úgyhogy a Twitter az alapstratégiaként lehet ez az első. A második részben, hogy ne az legyen, hogy csak a Twitterről beszélünk, legyen 2 téma. Másodikként a korábbi évek egyik legnagyobb dropjának a második köréről fogunk beszélgetni, ami nem más, mint a Layer Zero. Ez egy azért érdekes drop, ugyanis a Layer Zero az én véleményem szerint hosszú évekig maradni fog a piacon. Ez megint csak nem egy befektetési tanács, hanem azok alapján egy elképzelés,
ami publikusan elérhető a projektről információ a neten. Ugye azért egy olyan kvartett alakult ki a JP Morgannál, a Layer Zero által, vagy azzal, vagy vele, ami azért arra sejtett, vagy arra enged következtetni, hogy azért egy biztosabb alapokon helyezkedik el itt a piacon. Ugye itt az Onyx-ra gondolok, amiben az Axelar, Layer Zero, Avax is benne van. Ugye érdemes rákeresni majd egyszer, hogy mi is az a JP Morgan Coin, mi ez az USDV, hogy milyen stablecoin, milyen szerepe van. Nyilván, hogyha valaki szeretne még befektetéssel foglalkozni, ugye a Layer Zero-val, akkor az ilyen dolgoknak érdemes utána járni, és ugye az ilyesfajta kutató munka után eldönteni azt, hogy valaki szeretne egy projekttel foglalkozni, vagy akár befektetni, ez lehet az, ami talán az egyik legfontosabb dolog. Tehát nyilván, hogyha az ember hosszú távra tervez a piacon, és szeretne abból profitálni, akkor ne az legyen, amit korábban említettem, hogy az 500, 1000, 5000, 10 000 fős követőbázisra rendelkező influencereknek mindent elhisz. Nem szabad semmit. Az a legegyszerűbb, hogyha valaki utána jár a dolgoknak, és megtanulja elemezni. Ez a fajta gondolatébresztő dolog legyen az, ami talán az egyik legfontosabb ebben a videóban, hogy próbálj meg logikusan gondolkozni, elemezni és következtetni. Ez egy nagyon nehéz dolog, de szépen lassan kialakul, amikor valaki képzi magát. Viszont a Layer Zero airdropja ugye hosszú évekig húzódott, sokszor felrepent a hír, hogy már elkészült a snapshot, nem érdemes csinálni, stb. Nyilván ez is a piacnak egyfajta kommunikációs stratégiája, vagy a projekté, de ami biztos, hogy lesz második körös dropja. Ami nagyon fontos, hogy Pellegrino, a projektnek a vezetője, ugye elmondta, hogy egy újfajta jutalmazási stratégiát próbálnak kialakítani. Az első körben az volt a kritérium, hogy minél több dapot használj, és azok egyfajta pontozás alapján, kritériumok alapján adtak neked bizonyos token mennyiséget. Nyilván a Layer Zero-nak az elsődleges dapja, az a Stargate volt, a Stargate-en két dolgot tudtál csinálni, adni likviditást, több láncon, Optimism, Arbitrum, Avax, BNB, etc. Talán az egyébként minden felhasználónak az egyik a legfontosabb feladata lenne, hogy ne kezeljék szibilként, hogy adjon likviditást. Mindegy, hogy mekkora mennyiséget, nyilván mindig mindenki a büdzséjének megfelelően gondolkozzon egy ilyen dologban, és annak megfelelően cselekedjen, a stratégiát érdemes kialakítani, ne menjünk fejjel a falnak. Millió projekt van, mindegyik nagyon ígéretes, ennek megfelelően használjuk mindegyiket. Oké, a Stargate, ugye látjátok, itt van a Layer Zero ökoszisztémája, a Stargate szinte rögtön a legfelső soron van, ugye az Etherfi-on és a PancakeSwap-on is lehet likviditást adni, szinte mindegyiken. És akkor itt megint csak az van, hogy az én véleményem alapján a Stargate hídja még mindig az egyik legfontosabb elem. Ez abban segít ugye, hogy láncok között lehessen tokeneket küldeni és fogadni. Úgyhogy ezt használjuk bátran. Emellé építsük be a PancakeSwap-ot, swapoljunk rajta és hidaljunk. Amit nagyon-nagyon kevesen használnak, ugye az olyan elem, mint az Aptos Bridge, mondjuk a Curve is, de azért azt a bálnák előszeretettel használják. A Magic Eden ugye az NFT kereskedés is megfelel. Azoknak, akiknek van lehetősége, és mondjuk extra jutalmakra szeretnének szert tenni, nem feltétlen kell az NFT között járatosnak lenni, de azért azt jó tudni, ugye, hogyha itt a kategóriákra rákeresünk, akkor van külön egy ilyen, hogy NFT-k, az esetek döntő többségében az első, második vagy akár harmadik dropnál is azok a felhasználók, akik az ökoszisztéma fontosabb NFT sorozatait tartják, azok az esetek döntő többségében jogosultak lehetnek jutalomra, és tovább megyek, az esetek döntő többségében magasabb jutalomra tehetnek szert, függően attól, hogy mennyibe kerül az NFT.
Ugye az első körben azért a Pudgy tartók elég jól lakmároztak, főleg azért, mert a Layer Zero listázásánál és az azt követő időszakban ezért egy magasabb áram volt, mint jelenleg. Az átlag felhasználók pár száz darabot kaptak, azok, akik vagy esetleg alatta, de inkább azért a pár száz darab volt a jellemző, mondjuk az 500 és az 1000 darab az már egy szép teljesítménynek volt mondható. Ugye a Pudgy Penguin az egyik legfontosabb eleme a Layer Zero ökoszisztémának, és egyébként ugye az absztraktnál is számíthatnak majd jutalomra, főleg ugye azok, akik mondjuk a Pengo tokent is tartják. Talán ez a második olyan NFT sorozat, ami fontos lehet. Én úgy tudom, hogy itt a srác ugyanúgy pókerezik, mint a Pellegrino, vagy pókerezett régebben, mint a Pellegrino. Lehet, hogy ez csak pletyka, nem tudom pontosan, de aktív a közösség. Van Telegram csatornájuk is, és eseményeket szerveznek. Amerikában egy egész sok felé mennek. Az olyan oldalak, mint a Merkli, stb. Azoknak is jó használata, főleg akkor, hogyha ugye szerteágazó folyamatokat hajtunk végre a blokkláncon, és nem csak az van, hogy hidalunk, hanem amikor a cél irányosan mondjuk swapolunk, vagy bridgelünk egyet, inkább azt mondom, hogy bridgelünk, akkor az adott láncon csináljunk valami olyat, ami egy átlagos felhasználóra jellemző, stakeljünk egy minimális mennyiséget 2-3 napra, utána vegyük ki, és bridgeljük tovább, csináljunk, minteljünk egy olcsó NFT-t, vagy küldjünk egy NFT-t egy másik láncra, csupa-csupa olyan dolgot, ami, még egyszer mondom, mint egy átlag felhasználót jellemez. Ugye ez azért fontos, hogy ne kezeljenek minket Sibyl-ként, hanem meglegyen a lehetőség arra, hogy jutalmat kapunk, például a Layer Zero második dropjából is. Ami miatt az ilyen elemeket fontos használni, mint például a Layer Zero-t, rengeteg olyan kiegészítő eleme van, ami mondjuk token nélküli DApp, így próbálj meg azokra koncentrálni. Azt hiszem, hogy talán az ODOS is valahol itt kell, hogy legyen. Ugye az ODOS azért volt jó, mert korábban beleszámított a Layer Zero airdropjába is, illetve token nélkül volt, és annak nemrég volt meg a dropja. De, hogy mondjak egy másik példát, az itt van a Superform, azt már azt hiszem, hogy ki is szedtem, mint egy fontos elem, pontosan. A stakinget választunk, vagy likviditást szeretnénk adni, akkor ez egy egész jó oldal rá. Superform.xyz néven, vagy Twitteren megtaláljuk. Fontos, hogy mindig figyeljünk oda a weboldalnak a nevére, és ne egy scam oldalra menjünk fel. Twitteren keressük meg az eredeti forrást, és akkor annak megfelelően használjuk. Tehát a Superform és az ODOS kapcsolata, de amit akartam mondani, az volt, hogy az Initia volt az, ami nemrég úgy adott dropot, hogy kritériumként azt hozta be, hogy a Layer Zero első airdropjában a top 2000 felhasználót visszamenőleg jutalmazta a projekt. Úgyhogy ezek azért érdekes dolgok, mert akár hónapokon vagy éveken keresztül profitáltunk olyan projekteknek a kezeléséből, amelyek nagyobb finanszírozással rendelkeznek, és akár hosszabb távon is maradhatnak a piacon. Ezek a kritériumok, vagy ezeknek a kritériumoknak és az ökoszisztémáknak a kezelése szinte minden airdrop felhasználónak egy nagyon fontos feladata lenne, de sokan elfelejtik, úgyhogy talán ez volna talán a második egyik legfontosabb üzenet ennek a videónak, hogy úgy kezeljünk ökoszisztémákat, hogy hosszabb távra rendezkedjünk be, és ennek megfelelően legyünk aktívak. Ugye Pellegrino említette, hogy egy újfajta kritériumrendszer alapján oszthatják ki a jutalmat. Egy feltételezés lehet, hogy figyelembe veszik az ökoszisztémában belül elköltött gázdíjakat. Ugye alapvetően nem magas, de például ha feljövünk a Stargate oldalára, akkor egy-egy bridgelésnél be tudunk ugye kétfajta gas fee-t állítani. Ugye, hogyha magasabb értéket adunk meg, akkor sokkal gyorsabb lesz a tranzakció, kettő között általában pár cent a különbség.
de könnyen lehet, hogy ez is lesz egyfajta kritérium, és nem csak az, hogy hány doppot használt az ember. Úgyhogy ennek megfelelően döntsük el, és a büdzsének megfelelően, ez mindig nagyon fontos, hogy melyik opciót szeretnénk használni, ne vigyük túlzásba, tehát legyünk következetesek, naponta pár darab, és akár ez lehet egyébként utána mindennapos, lehet 2-3 naponta, fontos, hogy az ökoszisztémákat úgy használjuk, hogy ne legyünk botok. Jó? Ez egy nagyon fontos dolog. A jumper használata megint csak nagyon jó, minden egyes tranzakciónál ki tudjuk majd választani, ugye egyrészt mondjuk előső körben kiválasztjuk a célláncot, a kiinduló pontot, utána pedig kiválasztjuk azt, hogy hova szeretnénk küldeni, milyen tokent szeretnénk kapni, és amikor elindítjuk magát a tranzakciót, a jobb oldali sávban meg fog jelenni, hogy melyik hidat fogja használni, és melyik oldalról veszi a likviditást, ami szükséges lehet. Én az esetek döntő többségében még mindig a Stargate-et és mondjuk a Lifit ajánlanám. A Relay csak abból a szempontból jó, hogy az egyik legolcsóbb híd, ami jelenleg a piacon van, és az egyik leggyorsabb. Szóval, hogyha nem az a cél, hogy a Layer Zero-t grindelje az ember, akkor a Relay egy nagyon jó híd. Mindenképpen azt venném használat alá. A Jumper az olyan szempontból jó, hogy 2 az 1-ben, ugye egyrészt, ha ezt használjuk, akkor a Jumper token nélküli lehetséges dropját is használjuk, és azon belül ugye, hogyha a korábban említett Stargate-et használjuk, akkor a Layer Zero-ját is lehet, vagy Layer Zero-t is lehet farmolni. Az olyan helyeket, vagy az olyan bridge-eket, mint az Aptos bridge, megint csak messzire elkerülik a felhasználók, vagy legalábbis kevesebbet használják, de a lényeget itt látjátok, sajnos nem látjátok, bocsánat, itt alul van. Megpróbálom egy picit feljebb húzni. Az itt van, Layer Zero. Jó, tehát hogy ezeket érdemes figyelembe venni. Korábban említettem a Superformot, nem akarom, így is nagyon hosszú a videó. Nem akarom túlságosan elhúzni. Úgyhogy ha a Layer Zero-val kapcsolatosan van kérdés, azt is nyugodtan tegyétek fel a videó alá, vagy a Twitter oldalra. És akkor zárszóként még annyit, mondjuk abból lehet, hogy 2 lesz, akkor legyen ez a Layer Zero zárszója. Nem tudhatjuk, hogy mikor készült a snapshot. Erről soha sincs. Tehát soha nem fogunk konkrét választ vagy információt kapni, kizárólag akkor, amikor bemutatják a dropot, vagy kiadnak egy ellenőrzőt, és abban leírják részletesen, hogy egyébként a snapshot pontos dátum mikor volt, ezt mindig közzéteszik. Lehet, hogy ez egy hete volt, lehet, hogy egy hónapja, tehát mindig ennek megfelelően döntsünk arról, hogy elkezdünk egy projektet, vagy sem. És nyilván, hogyha már erről beszélünk, akkor mindig célszerű az, hogy egy projektet a korai fázisában, talán a legelsők között elkezdjünk csinálni, viszont ami ezeknek az előnye, hogy pont a megkérdőjelezhetősége miatt nagyon sokan nem használják a Layer Zero-t, vagy az alapprojekt elhagyás miatt, mert ugye az első drop után nagyon kevesen térnek vissza a másodikhoz. Ugye az általános tapasztalat az, hogy többnyire kevesebb jutalommal jár, vagy kisebb jutalommal jár, vagy nehezebb kritériumokkal jár, és azokat nehezebb lett volna teljesíteni. De azt gondolom, hogy annak érdekében, hogy a Layer Zero sokáig a piacon maradjon, és egy pozitív értékelést, vagy egy pozitív visszajelzést kapjon a felhasználóktól, és az újak is ezt lássák, ennek érdekében azt gondolom, hogy ha a stratégiájukat nézzük, akkor talán az volna az ideális, és akkor ez megint csak az én véleményem, hogy egy megfelelő mennyiségű dropot osszanak ki, ami egy újabb pozitív megítélést hozna a projekt életébe. Jó, na ez szerintem egy nagyon frankó zárszó ehhez a Layer Zero drophoz. 1000 dologgal lehetne kiegészíteni, nagyon sokkal, de egyelőre szerintem ez zárszóként tökéletes. Ha a videó egész tartalmát nézzük, akkor nyilván egyfajta figyelemfelkeltés és egy ilyen edukációs van annak az elindítása a cél,
De azért maradjunk annyiba, hogy azért ebbe szerepet játszik az is, a, az a fajta kíváncsiság, hogy megnézzem, hogy az én gondolataim és az én tapasztalatom, az mondjuk hogyan módosul egy hónap múlva, 2 hónap múlva, fél év múlva, 1 év múlva, vagy 2 év múlva, és valóban jól láttam-e az aktuális piaci trendet, és valóban jól működött-e az, amit gondolok, vagy csak egyáltalán az, hogy hogyan változott ez az egész. Úgyhogy ez egy ilyen egyfajta önös érdek és egyfajta közös út is egyben a fejlődés útján. Annak örülök, hogyha gondolatébresztő hatással van mindenkinél, úgyhogy a kriptó hosszú a YouTube csatornát kérlek. Ha eljutottál ideig, akkor kövess be, lájkold, meg minden ilyen dolgot, amit ilyenkor szoktak kérni. Aztán csapassuk, nem tudom, mikor lesz a következő, nem tudom, hogy lesz tagolva, fogalmam sincs, csak elkezdtem. Majd meglátjuk. Na, sok sikert, kérdezzetek bátran a videó alatt, és minden Twitter és Layer Zero kapcsolatos kérdésre megpróbálok válaszolni. Köszi a figyelmet, hello!